Lukács István, a nagy papucs tolvaj. A nagy papucs tolvaj éjjel, nagy ravaszul mélyen alszik, így álcázza magát, ezért őre senki nem gyanakszik. Mint csecsemő a bölcsőben, horkolászik kosárban. Hogy is lehetne ő tolvaj, híképpel, s az ő korában? A foga is még tájfog, a lába is rövid, gyenge, össze-vissza lóg a feje, a mozgása ügyetlenke. Ilyen ő az én kis kutyám, ártatlanság élő szobra. Papucs tolvaj, ugyan kérem, rá se néz a papucsokra. Akkor ki járt bent a házban, akkor ki járt kint a kertben. Töprengtem, még csupasz talpal papucsomat keresgettem. Az ágy alatt kotorászok, de hiába, nincs ott semmi. Pedig este oda tettem, tehát mindennek ott kell lenni. S ha tüdőgyulladást kapok, vagyis siászt, vagy reumát, az ajtóból vigyorogva hallgatja e morgos dumát. Gyanakodva nézem, gyanum lassan-lassan az égig ér. Ő kirahan, én utána, és a kert, mint egy csatatér. Tel is tele papucsokkal. Itt egy fél pár, ott a párja, téli-nyári keveredve, mintha szellemtáncot járna. Rám néz, gyere játszunk, morgós, az örömöt ingyen adják. Így van, szólok, papucs helyett kapsz azért egy pöttyös labdát.